Felújították a 24-es számú főút mintegy 8 kilométeres szakaszát. Automatuzsálemek gyöngyösen a főtéren is áthaladt a Peking-Párizs rally. Jászárok szállás adott otthont a 22. Jászvilág találkozónak. Ezek lesznek ma a legfontosabb híreink. Jó estét kívánok! A vártnál korábban befejeződött a 24-es számú főút Gajatetői bekötőút és Parátkül terület közötti mintegy 8 kilométeres szakaszának felújítása. A komplex útfelújítási programban 69 milliárd forintos hazai forrásból országszerte 444 kilométer főúti és 119 kilométer mellékúti szakasz újul meg. A 24-es út most felújított szakaszát 2008 után a héten ismét birtokukba vehetik a 33. Mátrai hegyi verseny versenyzőjé. 6600 tonna új aszfalt, több mint 2700 méter motoros védőkorlát, helyreállított útcsatlakozások, kitisztított árkok és felújított hidak. Két hónap alatt nagyot változott a 24-es számú főút Gajatetői bekötőút és Parátkül terület közötti mintegy 8 kilométeres szakasza, a Mátra főútja. A munkálatok nem csak az emberek biztonság és komfortérzetét javítják, hanem a térség turizmusát is pozitívan befolyásolhatják. Turizmushoz két alapvető dolog szükségeltetik, az egyik a megközelíthetőség, és a másik pedig a biztonság. Úgy gondolom, hogy mind a kettőben kiálljuk most már a próbát. Mivel hegyi útról beszélünk, fontos munka volt a vízelvezetés rendbetétele. 62 áteresz felújítása történt meg, és az árkokat is kitisztították. 7500 tonna aszfaltot dolgozott be a kivitelező. A szalagkorlátok 6,5 kilométer hosszan teljesen felújításra kerültek, és ami nagyon fontos, és a motorosok védelmében kiemelten fontos az, hogy a motoros védelem kiépítése közel 3 kilométer hosszan valósult meg. Szabó Zsolt fejlesztés és klímapolitikáért, valamint kiemelt közműszolgáltatásért felelős államtitkár azt mondta, az elmúlt 4 évben ez a harmadik legnagyobb útfelújítási program, de a kormány már készül a következő két csomaggal. Még két csomag fut útfelújítás szempontjából. Az egyik csomagban közel 4 milliárd forint, a másik csomagban pedig körülbelül a Európai Uniós pályázati forrásokat figyelembe véve olyan 8-10 milliárd forintnyi fejlesztés fog zajlani. Az utat 2008-ig minden évben birtokukba vették a Mátrai hegyi verseny indulói, és most már, hogy ismét megfelelő az út állapota, a héten visszatérnek a versenyzők. Egy kicsit elfelejtették ezeket a magyar pályákat, az új generáció, az új versenyzők, akik felnőttek itt, akár a Magyarországon, nem is mindenki tudja azt, hogy itt milyen jó kis felfutó versenyek vannak, ezeket kell nekünk most mind visszaépíteni. Most hétvégén közel 100 versenyző tér vissza a legendás mátrai versenypályára. 26 ország, 38 nap, 85 csapat és oldtimer autó, 14 ezer kilométer. Ez a Peking to Paris Challenge számokban. A hétvégén városunkon is áthaladt ez a nem mindennapi nemzetközi karaván. A maraton nem csak városunkban, hanem az országban is most járt első alkalommal. Benzingőzös levegő, 1975-nél régebbi automatuzsálemek, nemzetközi mezőny. 109 éves történelme során a Peking-Párizs maraton nem csak Gyöngyösre, hanem Magyarországra is első alkalommal látogatott el. Az esemény gyöngyösi állomását hosszas tárgyalások és sok előkészület előzte meg. A szervezés utolsó fázisában, januárban kapcsolódtunk be. Egy magyarországi versenyszervező barátommal, Lakatos Róberttel, akivel több magyarországi futamot is szervezünk. Nemzetközi ismerettségeken, baráti kapcsolatokon keresztül sikerült elérni azt, hogy a kassai verseny után Magyarországra is bejön ez a verseny. Az eseményen 26 ország 105 csapata indult el, ám Gyöngyösre már csak 85 autó érkezett meg. A több ezer megtett kilométer, a napi szintű terhelés, valamint a változatos útviszonyok nem csak a két fős csapatokat, hanem az oldtimer autókat is megviselték. I think the hardest part will be Mongolia. Azt hiszem, a mongol szakasz volt a legnehezebb, és néhány orosz rész is tartogatott kihívásokat. Az utak rosszak voltak, néhol sziklás, kavicsos hegyi utakon haladtunk, nehéz körülmények között kellett vezetnünk. A 14 ezer kilométeres távot 38 nap alatt kellett teljesíteniük a két fős csapatoknak. A versenyzőknek nem csak szélsőséges körülmények között kellett több száz kilométert megtenniük egy nap alatt, hanem a járművek meghibásodása esetén nekik kellett azt elhárítaniuk a magukkal szállított szerszámokkal és alkatrészekkel.
Dr. Tatár László alpolgármester elmondta, nagy dolog, hogy Gyöngyös fogadhatta a mezőnyt. Óriási turisztikai városmarketing jelentősége van. Önmagában a Peking-Párizs rally még Magyarországot soha nem érintette. Magyar szakaszon két megálló, Budapest és a Gyöngyös városa, hogy mi nagyon örülünk, hogy megtiszteltek bennünket. A szervezők már most dolgoznak a következő verseny útvonalának megtervezésén, ami előre láthatólag 3 év múlva rajtol majd el, és a jelen állás szerint nem érinti Magyarországot. Tehát jól tették, akik kilátogattak hétvégén a főtérre, és megnézték a nem mindennapi mezőnyt és a több ezer kilométer megtétele után is szinte kifogástalan állapotban lévő autókat. Jászárokszállás lett egy hétvégére a Jászság közepe. A település adott otthont a 22. Jász világtalálkozónak, ahol színes programok és koncertek várták az érdeklődőket, valamint a helyi tehetségek és civil szervezetek is lehetőséget kaptak a bemutatkozásra. Főzőverseny, jászvirtus vetélkedő, a jász települések felvonulása, látványos bemutatók, koncertek. Hétvégén minden a kikapcsolódásról és a hagyományőrzésről szólt Jászárokszálláson. Színes változatos programok várták azokat, akik ellátogattak a 22. alkalommal megrendezett jász világtalálkozóra. Hagyományokhoz híven ezúttal is a program keretein belül nevezték ki egy évre az új jászkapitányt. Én úgy gondolom, hogy a hagyomány az mindennek az alapja. És szilárd hagyományokon lehet igazándiból szép jövőt építeni, szilárd alapokon lehet szép jövőt építeni. És az én feladatom úgy gondolom, hogy ennek a hagyománynak az ápolása és erősítése. A jász világtalálkozó mögött közel egy éves szervezés és rengeteg ember munkája áll. Gergely Zoltán Jászárokszállás polgármestere azt mondja, a csapat minden egyes tagjára büszke, ugyanis mindenféle nagyobb hiba nélkül sikerült lebonyolítani a jászok legnagyobb rendezvényét. Közel 400 önkéntes dolgozott a 3 nap alatt, és még ehhez hozzá kell tenni a hivatásosakat, a rendőrséget, a tűzoltóságot, katasztrófavédelemtől azokat, akik a felügyelőként itt voltak. Csak polgárőrből 135 polgárőr volt, a jászság minden településéről jöttek. A világ találkozó színes programját az idén 20 éves Hooligan zenekar zárta. Hál' Istennek észre se vettük. Úgy lepörgött ez a 20 év, hogy tényleg észre se vettük. És hát ez az az év, amikor meg kell ünnepelni, hogy 20 éves a zenekar, és remélem, hogy még lesz még minimum 20 év ezek után. €600 000 forintért kelt el az a dedikált mez, mely egy Gyöngyösváros barátainak körebocsájtott árverésre az Európa-bajnokság idején. A magyar labdarúgó válogatott hivatalos mezét a kontinens tornán részt vett válogatottunk összes játékosa aláírta. A bevételt jótékonysági célokra fordítják. Jótékonysági célra ajánlotta fel Gyöngyösváros barátainak köre azt a labdarúgó mezt, amit az Európa-bajnoki résztvevő magyar válogatott minden játékosa aláírt. A dedikált mezből befolyt összeget hátrányos helyzetű sportolók megsegítésére fordítják. Az árverést egy belvárosi rendezvényen tartották meg. Az ötlet onnan jött, hogy Sipos Jenő a baráti kör elnökségének tagja, ugye a Magyar Labdarúgó Szövetségnek a szóvivője, és ő szerezte meg ezt a mezt, ő vállalta, hogy alá tudja iratni ezt a mezt, és közös ötlet volt az, hogy akkor egy árverésen értékesítsük ezt a mezt. A Magyar Labdarúgó Szövetség szóvivője is a kezdeményezés élére állt. A Gyöngyösről származó Sipos Jenő azt mondja, a licitet megnyerő vásárló és a kedvezményezett egyaránt jól járt az aukcióval. Aki megszerzi a mezt, az egy komoly erekjéhez jut, másrészt pedig majd a kedvezményezett, aki ennek a kedvezményezettje lesz, az pedig valóban egy olyan élményt kap meznek köszönhetően, amikor eszébe jut majd egyrészt a magyar labdarúgó válogatott, meg egyrészt az, hogy Gyöngyösen azért vannak segítőkész emberek. A dedikált mez kikiáltási ára 55 000 forint volt, ami végül 600 000 forintért talált gazdára. A nyertes licitáló pedig az egyik gyöngyösi rádió műsorvezetője volt, ő azonban nem saját részére vásárolta meg a mezt. Igazából nem én döntöttem így, hanem az FM7 rádiónak az ügyvezetője, illetve a főnökség, hogy mi szeretnénk a rádióban tudni Dzsuzsák Balázsnak a mezét, amit ugye minden játékos aláért, így tulajdonképpen az ő ötletük volt. A válogatott szerelését pedig a rádió stúdiójában helyezik el. Gyöngyösváros barátainak köre a napokban dönt arról, hogy melyik szervezet vagy hátrányos helyzetű sportoló számára ajánlja fel a befolyt összeget.
Szerdáig marad a nagy meleg a meteorológusok szerint. Hűsíthetjük magunkat többek között fagylalttal és jégkásával is. A nyár két kedvenc hűsítőjére egyre nagyobb a kereslet városunkban. A kínálat is nőtt, egyre több különleges íz közül választhatnak a vásárlók. Kinder Bueno, Oreos keks, narancsos mascarpone. Csak néhány azokból a különleges ízekből, amelyek egyre több fagyizóban megtalálhatóak. Van pár alapíz, például a vanília, csoki eper, amelyeket mindig sokan választanak, azonban korosztály szerint is változó, hogy ki mi alapján választ fagylaltot. Az idősebbek ragaszkodnak a régi fagyikhoz, a vanília, a citrom, csoki, a puncs, meg egy-egy gyümölcs. A gyerekek színre választanak, általában a citrom. Ezek a nagyon kicsik, a citrom, meg az eper, a csoki vanília, és a fiatalok, ez olyan, értem a 10 évtől akár a 35-ig, ők pedig ilyen különlegességeket szeretnek. A cukorbetegekre és tejérzékenyekre is gondolnak városunk fagyizóiban. A fit fagyik cukormentesek, azonban azok is érdeklődnek az ilyen fagylaltok iránt, akik éppen diétáznak, vagy csak kevesebb cukrot szeretnének fogyasztani. A cukorbetegeknek és a liszt meg ugye tejérzékenyeknek lett kitalálva, de egyébként nálunk minden összes gyümölcsünk tejmentes, kivéve a banán az nem, de azon kívül az összes gyümölcs tejmentes. A gyerekek főként a színes fagyikat szeretik, de Zsanett az alapízeket kedveli a legjobban. Szeretem a csokiset, meg a citromosat, meg a tepest. A fagyi mellett a jégkását is sokan szeretik hűsítőként fogyasztani. A vásárlók a citrom, a zöldalma és a málna ízekből választhatnak. Szerdán érkezik a lehűlés, addig pedig e két frissítővel enyhíthetjük a hőséget. A nyári szünet ellenére is keményen heti 5 alkalommal edzenek a gyakboxolói. Kanala Senátó azt mondja, már az első edzésen magával ragadta ez a sportág, a kemény munka pedig meghozta a gyümölcsét, az elmúlt években sorra jöttek a versenysikerek. Diák Olimpia második helyezés, Magyar Bajnokság második, Bornemisz emlékverseny harmadik hely. Renátó élete eddigi legkomolyabb megmérettetésére készül. Ez egy európai bajnokság lesz, és jó helyt szeretnék állni. Ami azt jelenti, hogy dobogó? Igen. Gergő Renátónak köszönhetően került kapcsolatba ezzel a sporttal. Célja, hogy barátjához hasonló eredményeket érjen el a jövőben. Úgy volt, hogy Laciba jött a Renátó, és ő pont jött, és én megkérdeztem, hogy benevezhetek én is. Pont másnap volt az edzés, jöttem, hát jó volt minden. Arra egy hétre volt egy meccs, hát jól sült el, és hát megtetszett nekem ez a sport. A fiúk sikereiért Debreceni László mellett még két edző, Sánta Ferenc és Trencsinyi István dolgozik. Azt, hogy a fiúk milyen szinten vannak, az elért eredmények mellett talán mi sem bizonyítja jobban, mint az a tény, hogy mindketten a magyar válogatott tagjai. Idén 10 meccsből 10 meccset nyert, tehát abszolút jó formában van. Ez, hogy mire elég lesz majd külföldön, ezt majd meglátjuk. Debreceni László szerint a box komoly kitörési lehetőség mind a két fiúnak. Itt azt kell megérteni, hogy ez az ajtó mindenki, és a sport, maga a sport ajtó, az mindenki előtt nyitva van. Itt bejártuk már fél országot, fél világot velük, utaztunk, látnak, nyílik az értelmük, tehát itt mindenre megtanítjuk, és a sport mindent ad. A kéthetes tatai edzőtábor után Renátó edzőjével Zágrábba a bajnokság helyszínére utazik. Egy jó Európa bajnoki szerepléssel a gyak méltó módon ünnepelhetné fennállásának 110. évfordulóját. Jól teljesítettek hazánk szállásadói, ismét nőtt a vendégforgalom. Májusban a turisták által eltöltött vendégészakák száma 1%-kal haladta meg az egy évvel korábbit. A szálláshelyek árbevétele 5,1%-kal nőtt, jelentette a Központi Statisztikai Hivatal. Széchenyi pihenőkártyával a kártyatulajdonosok a kereskedelmi szálláshelyeken 1,3%-kal többet, 1,8 milliárd forintot költöttek májusban. Érdemes szerdáig várni a tankolással, ugyanis bruttó 9 forinttal csökken a 95-ös benzin és 5 forinttal a gázolaj literenkénti nagykereskedelmi ára. A változással így a benzin átlagára 331 forintra, a gázolai 337 forintra mérséklődik. Az autósok 15-25 forintos különbséget is tapasztalhatnak a töltőállomások árai között. Most pedig következzenek a szokásos tőzsdei értékek, nézzük, hogyan is álltak ma délután 5 órakor a legfőbb részvények.
A vezető részvények közül a Magyar Telekom 438, Amol 17540, az OTP 6587, a Richter pedig 5915 forinton cserélt gazdát. A tőzsde hivatalos indexe a BUX ma délután 5 órakor 27418 ponton állt, ami addig 392 pontos növekedést jelez. Most pedig legfontosabb híreink röviden. Felújították a 24-es számú főút mintegy 8 kilométeres szakaszát. Automatus elemek Gyöngyösön a főtéren is áthaladta Peking-Párizs rally. Jászárok szállás adott otthont a 22. Jászvilág találkozónak. Mára ennyi volt, köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!